Köszöntöm újabb vendégünket, Varga Tibort, a Justícia elnökét. Szeptember 25-én híres félmaraton, immár nem tudom, hogyanik alkalommal. Én is nagyon sok szeretettel köszöntöm a Kecskeméti Televízió nézőit. Most a híres félmaraton már a 16. alkalommal rendezzük meg. Annyit esetleg előre bocsát, vagy ennek előzménye volt a Coca-Cola kismaraton, ami 1991-ben indult. Tehát nagyon régi versenyről van szó. Tavaly hány indulóval szerepelt a verseny? Tavaly 354 induló volt összesen. Bízom benne, hogy a egészségügyi veszélyhelyzet elmúltával ez a létszám növekedni fog, az előzetes jelentkezések bizakodásra adnak okot. Sokan tapasztalták azt, hogy visszaesés mutatkozik a két év kihagyás után, sokan abba hagyták a sportolást, mert két év az valójában megváltoztatta az életüket. Ez egy nagyon érdekes kérdés, mert beszéltem kereskedőkkel, akik azt mondták, hogy sokkal több futócipő fogy. Tehát a mozgást nem felejtették el az emberek, talán az ilyen közösségi rendezvényeken vannak kevesebben, ez sajnos országos szinten is tapasztalható. Hadd mondjak egy negatív német példát, Németországban rengetegen vettek különböző kondégépeket, ma kirakják az utcára. Nem láttam még futócipőt utcára rakva. Rendben. Azt mondja, 354 induló volt tavaly, most azt mondta, talán ez, vagy talán még több induló várható. Mennyi indulót tudtok fogadni előzetes nevezés alapján? Hát 500 indulót könnyedén tudunk kezelni, a rendszerünk teljesen alkalmas erre. Ha e fölött volna a létszám, akkor örömteli gondokkal küzdködnénk, de meg tudjuk oldani. Milyen távokat találtatok ki? Korábban volt 300 métertől 21 kilométerig, ezen belül az életkornak megfelelően választottuk a távokat, természetesen az óvodások futják a 300 métert, a kisiskolások futják az 1 kilométert. Utána jönnek az úgymond felnőtt távok, ez 7, 14 és 21 kilométer. Az elmúlt években fölmerült igény, hogy az 1 és a 7 kilométer között a kezdő kocogók vagy nagyon hobbi futóknak is legyen egy táv, ez pedig a 3 kilométeres táv lett. Nem csak futóversenyed, valójában kísérő programok is vannak. Így van, örömmel mondhatom, hogy az idén sikerült megnyernünk a Decathlont is, hogy kijöjjön és bemutatkozzon. Tudom, nagyon sokan ismerik, de talán a Decathlon sorversenyen érdekes és izgalmas játék lesz. Azon kívül pedig kint található majd a helyszínen, aki a bemelegítő tornát is tartja, az Iron Team Kati, ahol spinningelni és egyéb torna dolgokat lehet kipróbálni. Gyerekvár, stb. Természetesen az is lesz. Ez már természetes. Ez már, elnézést, ez már természetes, hogy kézműves kuckó, ugrálóvár, illetőleg az Univer jóvoltából Erős Pista is ott lesz, ami megjelenhet az embernek a homlokán vagy karján egy tetoválás formájában is. Nagyon-nagyon belaktátok a Benkő Zoltán szabadidőközpontot. Miért? Ennek egy hosszú története van, talán röviden annyi, hogy a város tüdeje a Benkő Zoltán szabadidőközpont tóval, fákkal, árnyas övezetekkel, és hát a mi versenyünkben nagyon nagy előny, hogy füsttől, forgalomtól mentesen, teljesen szabadtéri környezetben tudjuk a versenyt megtartani, tehát a gyermekek is nyugodtan részt vehetnek a versenyen, nem fogja őket senki rá, nem fog senki rájuk dudálni, nem fogja elütni őket. A vízben nem kell úszni, attól viszont megfelelő távolságban van kijelölve az útvonal, úgyhogy egy nagyon biztonságos és nagyon kellemes környezetű táv. Híres félmaraton, mikor lesz ez híres maraton? Ez is egy nagyon-nagyon jó kérdés, és már több éve teszik fel a futók is ezt a kérdést nekem. Bízom benne, hogy lesz rá igény, ahogy itt maratont is szervezzünk. Sajnos ennek anyagi okai vannak egyelőre. Amennyiben a létszám úgy fog alakulni, ígérem, hogy én leszek az első, aki meg fogja hirdetni a maratont. Itt a pénztől, vagy a létszámtól függ? Vagy mindkettő inkább? Tekintettel arra, hogy mi elsősorban a nevezési díjból, annak bevételéből szervezzük ezt a versenyt, így a nevezési létszám fontos. Amennyiben természetesen találunk egy olyan társadalmi felelősségvállaló bíró céget, aki ebben fantáziát lát és mellénk áll, örömmel együttműködünk bárkivel. Itt a közelben van valahol maratoni futóverseny? Tudomásom szerint hivatalos maratoni futóverseny nincs. Maratoninak nevezett versenyek vannak, de az nem az a klasszikus 42.195 méter. Itt a BSI gondolom az, amely általában megszervezi ezeket. Így van. Tőlük lehet tanulni. Igen, igyekszünk is, velük is együttműködve. Kecskemétről felszámazott sporttársunk fogja ezeket össze. Épp most van folyamatban ennek az együttműködésnek a szorosabbra fűzése. Híres félmaraton, maradjunk ennél, és rendezzük meg rendesen, tisztességesen. Mi vár még ránk, hiszen jön a szeptember, iskolaszezon, jönnek a fiatalok.
Így van, hát például a fiatalokat is nagyon szívesen látjuk a közösségi, iskolai közösségi szolgálatban, mert azért egy nagyon jó közösségben vehetnek részt, kellemes környezetben tölthetik le akár nálunk az 50 órát is. És ha az iskolai szezon kezdődik, ugye a futószezon is elkezdődik, nálunk ez novemberben folytatódik majd egy 6 órás ultrafutással, melynek neve a Fuss egy napot. Ezen belül is vannak természetesen rövidebb időszakok, 1, 2, 3, illetőleg 6 óra, sőt tervezzük azt is, hogy amennyiben valakinek ez is sok, akkor akár csapatban összeállhat, és fölmérheti a család vagy baráti közösség az erejét egy idézőjelben elvetemült futó valaki 6 órát képes ott körözni, valamint decemberben lesz még egy úgynevezett téli dombfutás, a farkas futam. Beszélgettünk és elmondtad azt előzetesben, hogy a szülői példa mennyire fontos. Az, hogy vannak különböző távok, és az a legjobb, ha a szülő kézen ragadja, vagy fordítva, a gyerek fogja meg apa kezét, vagy anya kezét, és együtt futnak, mert ők meg fognak ragadni. Igen, nagyon bízunk ebben, a szülői példa ragadós, és ugyanakkor a gyerekkedvés eljön a szülő is futni. Ez az egészséges életmódnak az egyik alapvető eleme, a mozgás. Pont azért van ilyen többféle táv nálunk, hogy bárki bármilyen távon kipróbálhassa magát, és bízunk benne, hogy kedvet kap hozzá, mert higgyük el, hogy jó ízűen is lehet futni. Szeptember 25-e, helyszín, és a helyszínen lehet jelentkezni, nevezni. Így van, a helyszín a Benkó Zoltán Szabadidő Központ, kivételesen ez az egyetlen egy versenyünk, nem a horgásbáról felül domboldalban van, hanem az úgynevezett Tóhotel mellett, ott a szabad területen, a volt Nádas büfénél. Helyszínen lehet jelentkezni. Így van, természetesen a helyszínen is lehet jelentkezni, sőt a mi versenyünk specialitása, hogy előző nap, hogyha valaki átveszi a rajtszámát, vagy akkor nevez, akkor egy előzetes kis versenyen idézőben vehet részt. Ugye minden rendezvényen van pályabejárás, hát nálunk mi nem járkálunk a pályán, mi futunk, tehát nálunk pályabefutás van szombaton délután 5 órakor. Köszönöm szépen, 354-en voltak tavaly, reméljük, hogy túlébig a bűvös számot. Így van, a Covid elment, mi maradtunk, és mindenkit nagyon sok szeretettel várunk a rendezvényen. Köszönöm a beszélgetést. Köszönöm szépen is a lehetőséget.